Nyolcadik fejezet. Mikor békésen fejledeztem, s a líceumi kert ölelt, s Apuleiust már falni kezdtem, de Cicero nem érdekelt. Tavasszal titkos völgyölében, hol szólt a hattyú hangja mélyen, s fénylő tavaknál várt a csend, a vers múzsája megjelent. Megfényesült diákszobában, lakmározni kezdtünk korán, az ifjú eszmék dústorán, megénekelte zsenge vágyam, a gyermekvígságot reményt, a múlt nagyságot régi fényt. Múzsám tetszett a nagyvilágnak, s ettől dalunknak szárnya nőtt. Gyerzsavin megjegyzett magának, s megáldott még a sír előtt. Életem törvényes királya, a szenvedély lett jel szavam, s olcsó tobzódásig leszállva, pajzán múzsámmal szilajan vad dőzsölők közé rohantunk, éjféli őrrel volt kalandunk, s múzsám a tékozlós hamis ajándékot vitt akkor is. Boros kupák dühött zajába, Bakkusznak dallal áldozott, bakkáns nőként pajzánkodott, s az ifjúság bomlott utána, könnyen műsködött dévajon, s én büszke voltam rá nagyon. De tőlük elsodort a végzet, futottam, és ő jött velem. Hányszor vigasztalt és beszézett magányos bús ösvényemen, varázsszavát fülembe zsongva, Kaukázus szikláim bolyongva, mögöttem új Lenóra volt, s ügettünk és sütött a hold. S ha zord éj jött, ködött lehelve, velem Tauris partig lejárt, hallgatni habzó tengerárt, nerejdák daláit figyelve, a mély örök hullámzenét, az alkotó dícséretét. A főváros sok lagzis este, zaj, fény mind elmerültek itt. Bús moldva földjén felkereste nomádok békés sátrait, s múzsám még ott kószált magában, el is vadult a pusztaságban, hallott nyers, durva nyelveket, vonzó szilaj, sztyepp éneket, s az istenek nyelvét felett. Színváltozás jött hirtelen, vidéki lányként járt velem, kertemben lépteim követve, szemében melankólia, és könyv kezében francia. Főrangúak formás beszéde, a tartás, mely hűvös, nemes, rangs életkor sokfélesége, múzsámnak tetszik s érdekes, de az előkelők körében ki áll ott szótlanul sötéten, mint idegen, mint társtalan, előtte száz arc is suhan, mintha kísértet had lebegne, szplín ülte meg vonásait, vagy gőgös kín, s miért van itt, ki az? Jevgenyi, ő lehetne, csak nem, pedig valóban ő. De hát mikor bukkant elő? A régi, vagy tisztult a lelke, vagy még ma is különcködik? S miért jött vissza most, mi lelte, s milyen szerepbe öltözik? Herold vagy Melmot lett a kóta, világpolgár vagy patrióta, kvakker vagy álszenteskedő, vagy más maszkal büszkélkedő, vagy jó fiú, s más senki semmi, mint én, te, s X vagy Y, legalábbis tanácsolom, elnyűt ruhát jó lesz letenni, untig volt áltatós hamis. Ismeri? Igenis.
nem is. Anyagimban miért szerettek megróni bűnt s fogyatkozást? Azért, mert mindig úgy siettek hibáiért bírálni mást, mert fűtött szó, ha súlykot elvet, megsért egy hiú senki lelket, vagy megnevettet, mert az ész, ha tér kell, terjeszkedni kész, mert szándékot mások szavában tettként bírál a vakvilág, mert léhas rossz a bárgyúság, s nagy ember nagy minden hibában, s középszerünknek megfelel, hogy csak középszert ismerel. Boldog, ki ifjan ifjúkort él, s érés időben érni kezd, s ha már hideggel jő az ortél, békén megértve hordja ezt. Nem volt vadálmok lelkesültje, estélyek mobját nem kerülte, mikor 20 éves már ficsúr, 30 s jól nősült házasúr, majd 50 éves kort elérve minden tehertől szabadul, egymás után elébe hull hír, pénz, rang, nem harcol meg érte, s azt mondják majd az emberek, pompás egyéniség, remek! De fáj, ha drága ifjúságunk kiélvezetlen elsuhan, ő is kiátsza balgaságunk, s mi is megcsaljuk csúfosan. Fáj, hogy legszebb vágyunk s reményünk, hangos friss álmunk, eszmeképünk, gyorsan tűnő csalóka jel, s lehult levélként rothad el, s szemünket fáj jövőnkre vetni, hol ebéd vár egymás után, az élet szertartás csupán, a sok nagyságost kell követni, akikben eszmes érzület velünk rokon sosem lehet. Megrótnak lenni, célba véve, átérzitek, gyötrő lehet, eljárni józanok körébe, s viselni a különc nevet, címét sötét bús agybetegnek, gonosz sátáni szörnyetegnek, sőt régi démonom nevét, hősünk szövön történetét, barátját párbajban megölte, munkátlanul nem lelve célt, 26 hosszú évet élt, asszonytalan magány gyötörte, szolgálat nem foglalta el, nem bírt törődni semmivel. A nyugtalanság űzni kezdte, a láz nem ülni egy helyen, némelyek önként vitt keresztje kín, mely korbácsol szüntelen, elhagyta régi fészke táját, az erdők és mezők magányát, mely csendet már nem ad neki, mert véres árny kísérgeti, s elment bolyongni más világba, egy érzés űzte, merre, miért, ezt is megunta, visszatért, s betoppant most egy társaságba, mint Csacki, mikor megjelent, hajókabinból bálba ment. Közelségét sok nő kereste, mosolygott rá sok vén mama, tekintetét hódolva leste, hajlongó férfiak raja. A lányok halkabban vonulnak, ahol ő áll, tábornok úrnak tartása büszke most s merész, orrát magasra tartva néz, nem mintha szépség férje lenne, de bárhogy vizsgálná a szem, nincs asszonyában semmi sem, ami vulgár lehetne benne, zsarnok divatmérték szerint Londonban. Helye már megint. A szó tetszik nekem, bevallom, s megint nincs rá orosz, baj ez, nálunk még új, soha se hallom, és népszerű alig, ha lesz, epigrammába jól találna.
De térjünk vissza most. A dáma bájjal mesterkéletlenül már egyik asztalkához ül, a szép Nina Voronszkájával, s Kleopatránk, a névai, tessék velem bevallani, el nem homályosítja bájjal, bár márvány szépség hódító, s mindenkit elkápráztató. Ő az, töpreng Jevgenyi, ője? Ő az. Te nem, nem gondolom. Puszta zugból nagyúri körbe, s fürkészi hegyke lornyonon. Vonásait kutatva nézi, arcát, mely lányarc ide idézi, a múlt homályiból. Hercegem, nem ismered? Mondd meg nekem, barettje málna színű, látod, akivel a spanyol követ. Csodálkozás a felelet. Te rég nem láttál társaságot, bemutatlak, s megismered. De kit? A feleségemet. Nős vagy? Ne mondd. Rég? S nőd ki lánya? 2 éve volnánk házasok. Larin lányt vettem el. Tatjána, ismerted? Szomszédjuk vagyok. Hát gyerünk, megnő a kedve, s viszi is hozzá nagy sietve a jó barátot Anyegint. A hercegasszony rátekint, s bár hirtelen felbukkanása megleptes, megzavarta őt, egy percre sem vesztett erőt, nem változott egy arcvonása, s mikor köszönve meghajolt, modorban higgadt dáma volt. Figyelmén láz nem üt keresztül, el nem sápad, s el nem pirul. Szemöldök íve megserezdül, az ajka össze sem szorul. Jevgenyi élesen figyelte, de benne még nyomát selelte Tatjánának, a réginek. Beszélne, nem tud, nincs kinek. A hercegné megkérdi tőle, mikor jött, messze járt-e, hol? Nem onnan jött a faluból? Aztán fáradtságtól gyötörve férjére néz, s már elvonul, s ő ott áll mozdulatlanul. Tatjána volna ez, ki régen vidéki kis zugban lakott, s kit regényünk első felében 4 szem közt kioktatott. Erkölcs bíráló lobbanásban a lány, ki írott vallomásban, az írást még őrizgeti, feltárta hű szívét neki, melyben vonzalmat, vágyat érzett. A lány, vagy ez csak álom itt? Az eldugott völgy lánya, kit alig vett észre, meg se nézett, az szól olyan fölényesen, s nincs egy szelíd nézése sem. A rúnyüzsgéséből kiválva, mélyen tűnődve távozott. Nem volt nyugodt késői álma, sok szép és bús képet hozott. Ébred, levél jön, várfutárja, tisztelettel estére várja, en herceg szent ég lelkesül, hozzá megyek, s rendetlenül illő választ firkant serényen, tán álmodik, renyhes hideg lelkét mi mozdíthatta meg, mi tudta felkavarni mélyen, harag, hiúság, vagy ha nem, új ifjú gond. A szerelem, mint rég, a perc ónlábakon jár, a napnak nem lesz vége, áll,
De tizet üt, s repül, robog már, a feljáróhoz ér, kiszáll, remeg a fogadószobában, Leli tattyán át egymagában, pár percig ketten ültek ott, de Jevgenyi csak hallgatott, mogorvasága megkötözte, válaszul egy-egy szót halelt, esetlenül sután felelt, makacs töprenkedés nyűgözte, egy pontra nézett szüntelen, Tatjána higgadt s fesztelen. Ott volt Pétervár dísze krémje, főrangúak, divat csodák, estélyek ismert ifja vénye, mindenhol látott ostobák, áldászhölgyek, kissé idősek, felrózsázottak főkötősek, pár estét járó ifjú lány, mosolytalan szűz mindahány. Egy nagykövet ma hallgatóit országos üggyel fogja meg, egy parfümös hajú öreg élcet süt el, de régi módit, elmés élc egykor tetszhetett, de komikusan óska lett. Ott volt az est epés bírája, szatírikus kedvű alak, rossz minden, túlédes teája, a szimpla nők, nyers férfiak, regénybírálók enyhe hangja, két nővér cári monogramja, háború, vad hírlapmesék, az újhó és a feleség. Hírhet Polaszov ott a másik, ki aljassággal nagyra nőtt. Szentpriszte ceruzakopásig rajzoltad albumokban őt, az ajtóban nyársán merevedve bálhős áll, divatkép lehetne, oly karcsú arca rózsaszín, mint pálmatartó kerubín. Egy világjárt úr is betévet, merev s arcátlanul fura, tekintélytartó modora, mosolyt kelt s néma szembeszédet, s a sok-sok egymásnak vetett pillantás mond ítéletet. Jevgenyi egyet lát, Tatjánát, nem azt a kis bátortalant, vidékük egyszerű leányát, szegény, szerelmes szótalant, a hűvös hercegnő csodája, az istennőt, kinek hazája, felséges néva városa, ember, más nem leszel soha. Hasonlítsz Éva ősanyához, amit elérsz ingertelen, az ős kígyó hív szüntelen, a csábító rejtélyű fához, mely a tiltott gyümölcs helye, s éden nem éden nélküle. Milyen más nővé vált Tatjána, az új sorssal hogy összefort, feszes rangban hogy eltalálja a fesztelen helyes modort. Termek fenséges asszonyában, ki példát ad hangban, szabályban, ki látná azt a régi lányt, ki érte égő lángja bánt. Miatta fordult búra kedve, s ha Morpheus későre jött, a szűzi búval küzdködött, s a holdra felnézett epedve, s jövendőt szőtt a képzelet, szelíd, szép, páros életet. Hősünk, jaj, kétség nincsen ebben, szerelmes lett, mint egy gyerek, bús, szenvedélyes révületben telnek napok meg éjjelek. Az ész, ha feddi, csak sohajtgat, minden nap utcájába hajtat, s kiszáll a fényes hal előtt, árnyékaként kíséri őt, boldog, mikor pejhes boáját vállára rákerítheti, karját forrón érintheti, vagy tarka livrés sok lakáját széttolva ér székéig el, vagy egy zsebkendőt felemel. Tatjána nem lát, vagy mutatja, s míg Jevgenyit kín égeti,
vendégként fesztelen fogadja, s két-három szót juttat neki. Ma fejbiccentéssel köszönti, holnap nem, s ezzel gyászba dönti, kacérságtól ment teljesen. Olyant nem tűrne rangja sem, s Jevgenyi hervad, arca sápadt, s nem bánja, vagy nem sejti meg, Jevgenyi sorvadoz beteg, tüdőbajt hozhat rá a bánat, orvoshoz sok barátja szól, s több doktor fürdőt javasol. Marad, inkább ősöknek írna, jelentve, hogy körükbe jő, tattyán át kegyre így se bírja, olyan, mint minden ifjú nő. De ő kitart, nem hagyja abba, makacs reménykedése rabja, most, hogy beteg, elszánt s merész, s remegve írni kezd a kéz, a hercegnőnek ír remélve, bár ő levélnek volt oka, nem látta értelmét soha, de úgy gyötörte szenvedélye, hogy nem győzhette már a kínt. Levele itt van szó szerint. Tudom, megsérti most magát, fájdalmas titkom vallomása. Szemének büszke, nyílt vonása, mély megvetésbe fordul át. Mit akarok? Mi cél vezethet, hogy így feltárom lelkemet? Csak arra lesz ok, hogy nevethet, s ki is csúfol majd engemet. Megláttam egyszer lánykorában egy szikra vonzalmat magában, de hinni nem mertem neki, s nem szép szokás szerint feleltem, féltem szabadságát a lelkem, bár untam elveszítheti. S közénk állt még egy gyászos óra, Lenszky bús áldozatja lett. Eltéptem szívem veszte óta mindentől, mit kedvelhetett. Függetlenül mástól nem értve, azt hittem kárpótlás nekem a csend, szabadság. Istenem, tévedtem, s megbűnhődtem érte. Követni mindenütt magát, mozdulatát kísérni szemmel, nézését fogni s mosolyát, szerelmes bús tekintetemmel, szavát hallgatva fogni fel, hogy tökéletesség a bája, lábánál kínban égni el. Ez a boldogság csodája, ettől megfoszt a sors, vakon vánszorgok látását remélve, oly drága órám és napom, s amit kimért a sors szeszélye, vesztem, pazarlom életem, mert súlya úgy is unt nekem, tudom, sok évre nem születtem, de hogy toldozgassam korom, reggel hinnem kell rendületlen, hogy aznap látom asszonyom. Félek, szerény, kérő szavakban, szigorú szemmel más cselát, csak gyűlölt cselt gyónás alakban, már hallom is feddő szavát, ha tudná, mit jelent epedve szomjazni, míg a vágy hevít, lobogni s hűs eszünk követve, csitítni vérünk lángjait, vágyódni, hogy térdét öleljen, lábánás sírva vallani, kérés, gyónást, panaszt, ha lelkem minden szavát kimondani, s tüzem színlelt közönybe zárva, fegyelmezni szemem, szavam, csevegve tettetni magam, s vidám szemmel nézni magára. Mindegy, szívemmel szállni szembe, nincs több erőm már, lankadok. Eldőlt, hatalmában vagyok,
beletörődtem végzetembe. Nincs válasz. Újra ír. Hiába. Harmadszor ír, és akkor se ő. S belép egy esti társaságba, s kipillant meg, ott van ő. Csak olyan szigorú ne volna, nem néz reá, hozzá se szólna. Hú, ennél dermesztőbb fagyot még vízkereszt sem hozhatott. Két ajkát oly szorosra zárja, hogy át nem törhet indulat. Jevgenyit élesen kutat, részvét, zavar, nem találja. Könyvfolt arcán sehol se lát, legfeljebb bosszúság nyomát. S olvas megint, nem válogatja, Gibbon, Rousseau, s Fontenelle, Manzoni Herder hívogatja, Bichat, s Tissot is megfelel, Chamfort, s de Stijl könyvet lapozgat, s a szkeptikus Bájt óra osszat, s mert semmit el nem utasít, oroszt is olvas hazait. A szemlékben s almanahokban, melyek oktatnak szüntelen, és most ki is kezdtek velem, habár a kórus jobb napokban dicséretem dalolta csak, és szemprben jórak. Olvasd tehát, de puszta szemmel, a lelke másfelé figyel, a vágyak álomsejtelemmel, szorongó búval töltik el. Ő nyomtatott sorok közében más sort lát, más jár eszében, képek rajozgatják körül, s a lelke bennük elmerül, meghitt homályú messzi múltnak, sejtelmes emlékképei, rosszók, jóslások rémei, álomfoltok, kuszák fakultak, hosszú mesék színnel tele, egy fiatal lány levele. Addig rágódik így a gondon, már-már eszét veszítheti, vagy felcsap költőnek, kimondom, lekötelez, ha ezt teszi. Lelkén delej varázsa jártált, hogy orosz versünk technikáját kontár tanítványként sivár eszével szinte fogja már. Otthon poéta póza jólhat, ha ül skandalló tűzbe néz, s doromboló hangján idéz Benedettát, idolmiókat, s a tűzbe ejt oly meghatott, hol papucsot, hol hírlapot. Megnő a nap, langyos szelében hátrál a tél, s a téli gond. Nem lett poéta semmiképpen, nem halt meg, és nem lett bolond. Serkentik a tavasz csodái, unt lesz kályhája, zárt szobái, hol mormotér volt télen át, s elhagyja kettős ablakát, s reggel repül a könnyű számban névánk során, ragyog a nap, ezer zúzott kék jégdarab, zajlik, s az út tiport havában, a szán sarat csap s hólevet, vajon hová, hová siet? Hol itt a rejtély könnyű kulcsa? Az olvasó meglelte már, tattyánához száguld a furcsa, javíthatatlan vadmadár, képén halálos sárgaság van, lélek sincs az előszobában, bejárja néma termeit, senki most más szobában nyit, hőköl s megáll, könyökre dülve, ott ül az arca színtelen, ruhája fürtje dísztelen, levelet olvas elmerülve, szeméből, mint a halk patak, a könnyek hullva hullanak.
a révült néma szenvedőben, ki nem látná meg most a bút, az önfelett nagyúri nőben, Tanyját, a régit, szomorút, részvét csap Jevgenyij szívébe, s vad fájdalommal dűl elébe, megreszket erre szótlanul, tekintete arcára hull, nem fedd, nem képed el, de látja, kínban kihamvat két szemét, rimánkodó tekintetét, melyből némán beszél a vágya. A lány, ki vágyott, álmodott, most újra él, feltámadott. Hogy felkeljen, szóval se mondja, nem rántja el tekintetét, szomjas szájától el se vonja érzéketlen bágyat kezét. Miről merenghet önfeledten, hallgatnak hosszan mind a ketten, majd szólni kezd az álmodó, elég, keljen fel, halka szó. Úgy érzem, nyíltan kell beszélnem. Anyegén emlékszik, mikor együtt látott a hárcsfasor, s én ott türelmesen, szerényen hallgattam oktató szavát. Most én leckésztetem magát. Ifjabb voltam, stán jobb lehettem találkozásunk idején. Anyegén szívemből szerettem, szívemben mit találtam én? Válasz mi volt? Szigorúsága, egy halk leány szerelme, vágya, nem is volt újság, ugye nem? Ma is meghűl még, Istenem, vérem hideg, feddő szavától, szemétől, nem hibáztatom, nem egy szándékú volt nagyon a szörnyű órában, s magától, amit tett, nem volt helytelen. Köszönöm, hogy úgy bánt velem. Akkor mélyén a nagy magánynak, hová hiú hír el sem ért, ugye nem tetszettem magának. Miért üldöz most itt? Miért? Miért fordult felém figyelme? Azért, mert nagyvilági helyre emelt a sors, estét adok, gazdag, s előkelő vagyok, mert férjem megrokkan csatákban, s az udvar bennünket szeret, s ha szégyen érne engemet, megtudnák mind a társaságban, s rossz hírem vinné szerteszét, a győztes csábító nevét. Sírok. Ha azt a régi tanyját el nem felette, tudja meg, inkább tűrném érzés hiányát, szavát, mely érdes volt, s rideg, kioktató hangjának élét, mint ezt a sértő szenvedélyét, a leveleket s könnyeket, akkor másként viselkedett, fiatal álmom számva nézte, tisztelt egy lányt, ez volt a múlt, de most lábamhoz miért borult, milyen gyarló érzés igézte, így hűvös észt, s ilyen szívet gyarlóság rabbá hogy tehet. A pompas fény káprázatában, házam s estélyes életem, sikereim a társaságban, csak talmi díszem megvetem. Itt hagynám ezt a torz világot, itt ezt az ócska maszkarádot, s vállalnám fény zsivaj helyett könyvpolcomat, vadkertemet, múltam szegényes házatáját, a kedves helyet és szobát, ahol megismertem magát, a temető csendes magányát, hol egy kertész áll hűs helyen, s lomb közt szegény nyanyám pihen. A boldogsághoz mind a kettő
ketten közel jártunk, de közbeszólt a sorsom, ő diktálta tetten, mely meg lehet könnyelmű volt. Anyám sírt, úgy kért, úgy kívánta, hogy már szegény tánya se bánta a kockát róla, hogy vetik, és férjhez mentem. Most pedig menjen, kérem, ne is kövessen, tudom, hogy lélekben nemes, becsületes, önérzetes. Szeretem még, mit rejtegessem, de másnak szánt a sors oda, s hűt lenni nem leszek soha. S kiment. Jevgenyijünk remegve csak áll villám sújtottan ott, az érzések vad fergetegje hökkent szívén, hogy átcsapott. Sarkantyú hang pendül fülébe, statján a herceg férje lépbe, s a kellemetlen perc előtt, itt olvasom, elhagyjuk őt. Búcsúzunk hősünktől sok évre, örökre tán, jártunk vele, amerre vitte sors szele. Köszöntsük egymást partot érve, hurrá, elég volt ugyebár, régóta vártunk erre már. S most, olvasom, ki vagy, barátom vagy ellenségem, nem tudom, Isten veled hát, ezt kiáltom, baráti szóval búcsúzom, bármit kerestél versoromban, felfrissülést a munkagondban, viharos szép emlékeket, elmés szót, élőképeket, hibát stílusban és szavakban, kívánom lej bár cseppnyi részt, mely álmodni is mulatni kész, vagy arra, hogy folyóiratban vitázzék harcos ingered, elválunk most, Isten veled. Isten veled, különc kísérő, s te eszmény, álmom asszonya, s te munka, mely lüktetve élő, s tartós voltál, de súly soha, amit költő kíván, ha zaj van, felejtést adtatok viharban, baráti szót, mely biztatott, a nap hányszor lenyughatott, mióta Jevgenyi alakja statjána megjelent nekem, mint álmom és révületem, s én bűvös kristályban kutatva tisztán még nem foghattam át szabad regényem távolát. Kik első strófáim figyelték, szétszórta már a messzeség, vagy már a sírok átölelték, ahogy megírta Szádi rég. Nélkülük lett kész művem árván, s kiről eszményképem tatjánám kapott nemes vonásokat, jaj, elragadta sorsokat. Boldog, ki serlegét fenékig nem hajtja fel élettorán, ott hagyja ünnepét korán, regényét nem forgatja végig, s megválik tőle könnyedén, mint anyegintől válok én. Vége.